hladina Dunaja je veľmi kolísavá a to samozrejme znemožňuje plynulé fungovanie lodnej dopravy. A Bősi vízi erőmű információs tájékoztató központjának köszönhetően a látogatók interaktív formában ismerhetik meg az ipari építmény történetét és működését. Az erőművet bemutató filmből tájékozódhatnak annak vízgazdálkodási és energetikai szempontból betöltött szerepéről. 8 kaplánturbinánk van, ugye 720 megawatt a teljesítményünk, de viszont nagyon kevés most a vízünk, nagyon nagy a szárazság, szóval most igen csökkentett üzemmódban tudunk dolgozni. Mink azt a 8-10%-át a energia ellátást tudjuk termelni a Bősi vízi erőművel, és még a további vízi erőművekkel, amik vannak itt a felvízcsatornán. Hát ország számára egy elsőfokú persze a védelem, árvízvédelem, második szempontból energiatermelés, és aztán a hajóztatás a Dunán. Kapcsikov vodné dielo, hej, výškový rozdiel tu máte 20 metrov. A turisták eredeti térképeket és maketteket láthattak, továbbá fotókat az építésről. Megnézhették a technikai berendezéseket, és közelről láthatták a működő turbinákat. Je to moja prvá návšteva, to znamená, že chcela som spoznať trošku región, vzhľadom k tomu, že pochádzam z Trnavského kraja. To bola skvelá príležitosť jednoducho vidieť, čo v mojom okolí sa nachádza. Exkurzia dopadla nad očakávania, je to tu na špičkovej úrovni. Ako laik ma veľmi fascinovala tá turbína, ktorá vlastne bežala, kde sme sa mohli pozrieť. A Bősi vízi erőmű zsiripkamráin keresztül évente 15 000 hajó halad át. Nagy az érdeklődés a sétahajózás iránt, ezért hosszú idő után a felvízcsatornán újra van lehetőség sétahajózásra az Ondava fedélzetén. A Nagyszombat megyei idegenforgalmi szervezet Bősi vízi erőműhöz szervezett turbótúrái népszerűek. A megye északi részéről érkeznek látogatók. A szervezet számos programot kínál, amelyre a Csallóközből is várják az érdeklődőket. Je to Rozárium hudby, čo je vlastne koncert komornej hudby v obci Dolná Krupa pri Trnave, ktorý sa bude konať 13. septembra. No a ďalej pokračujeme s našimi podujatiami, ako sú napríklad lesopotulky, čo sú zážitkové prehliadky v prírode, vždy s odborníkom, napríklad geológom, zoológom alebo botanikom. To máme naplánované na október a november. A taktiež vlastne naše obľúbené Piešťany podľa Wintera, čo je zasa zážitková prehliadka mesta Piešťany, ako pán Winter vybudoval tieto kúpele, svetoznáme kúpele. Nagyszombat megye kulturális élményeket, természeti látványosságokat, technológiai érdekességeket, továbbá aktív pihenést kínál a régió termálfürdőiben. A programokra a belföldi turisták mellett minél több külföldit is szeretnének vonzani.